A B6-os termény, a legújabb fejlődés az agymanipulási rendben, az egy előálló viselkedési módosító, ami az úgynevezett Csoda készüléknek, ravaszolmánynak cselekedik. Product B6, the most recent development in the mental manipulation line, works as a primer for preliminary behavioral suggestion and as a triggering mechanism for the Csoda device. Okay. Illetők, akik a B6-os próbát átélik, legtöbbnyire egy kiemelt szellemi reakciót feljelentenek, de ugyanakkor tényleges emlékképesség teljesen megszűnik. Patients subjected to product B6 experience heightened emotional reaction during social contact, but do not have factual recollection of the event. Hosszú fokozatú kitetés izolált példákban rövid fokozatú önkívületet teremt el. Egy hanatlás a logika folyamat képességben bekövetkezik, ugyanakkor az egész test alapvető változásokon keresztül megy. Prolonged exposure in an isolated test subject produces short-term euphoria and decay of logic processing abilities, as well as changes in the entirety of bodily functions. A B6-os próba, mint optikai felforgató, lényeges hatásokat mutatott politikai hadifogolyokon. This technique, as a primer for visual conditioning, proved mildly effective on political prisoners. Ha mennyiségi helyzetben gyanútlan népségeken van használva, a hatásokat bővében érezni. Its power is greatly amplified when used quantitatively on unsuspecting populations. B6-os jelzőberendezés közvetíthető rádióval, kábelközszolgálattal, meg számjegyi szerkezettel műbolygóval párosítva. B6 product patents can be distributed via radio, digital and cellular wave communication devices as well as cable services. A második világháború vége felé professzor Hargitai Otto hírt teremtett egy jelenletes felfedezéssel. Vonatkozólag a fizikai meg pszichológiai reakciók elkülönített agyfélgömbökön. At the close of World War II, Professor Bela Hargitay made some revolutionary discoveries concerning the physical and psychological reactions on isolated brain hemispheres. Okay. Hargitai úr elnevezte ezt a tüneményet egy jelenző japán hadifogony nevében, aki az első határozott eredményképet mutatott ezen a kísérleten. He terms this in honor of the Japanese POW who first demonstrated positive results in this inhuman experimentation. The Minami effect. A professzor hatásos eredménnyel összeszinkronizálta az agynak az alfa hullámjait a szemideg észrevevő képességeikkel. 8-tól 13 másodperces ciklusokban váltakozó fényfrekvenciákat vetített a paciens retinájára. Professor Hargitay obtained the Minami effect by alternating light frequencies in a subject's visual field at a rate of 8 to 13 cycles per second, effectively synchronizing the brain's alpha waves. Ez különböző nívókon rohamot és maradandó emlékveszteséget okozott az illetőn. A nívó attól függött, hogy időméretben mennyire hosszú volt a hullámi kitétel. This induced seizures and permanent memory loss, depending on the duration of exposure. He found that by exposing these frequencies to one eye only, they would bypass the limbic system and attack the brain in scattered fashion. Végül ellenőrzés ennek a technikának eléggé elbővült, hogy cenzurált és korlátozott lesz az illetőnek a valósági felfogása. This technique was eventually controlled enough to allow for the censure and limitation of a subject's perception of reality. Újabb esetben egy dr. Róth Tibor és kollégái a PanOptika kutatási laboratóriumtól Bugyi nevezetű városban határterületeket felderített a kéregállománymód tudománykutatásban. Dr. Tibor Roth and his associates working out of the PanOptik Research Laboratory in Bugyi have further pushed to the frontiers of cortex pattern research. A Minami kísérleteknek a hasznos eredményeiből dr. Roth leegyszerűsítette a teóriát azokról az agyrészekből, amik kormányozzák az emberi érzelemet. Using knowledge acquired from the Minami experiments, they have simplified our understanding of the cortex areas governing emotion. Bizonyítra hajtották azt, hogy elektrokémia izgatás a hipotalamus meg limbik szisztémákban külsőből lehet teljesíteni, ha váltakozó fényhullámokat a retinára egyenesen rá vannak vetítve a csodapók szerkezettel. It is now proven that electrochemical stimulation of the hypothalamus system can be achieved externally
via alternating patterns of light introduced directly to the retina with the aid of the Csoda device. A csodapók szerkezet az lényegében egy szemselyegubó, ami mozgékony és távolból ellenőrhető. The Csoda device is a self-implanting mobile eyepiece that can be controlled remotely. A felszíntől átugrik a csodapók és oda kapcsolja magát apró csipeszekkel az illető szemgolyójára. It will propel off of stationary platforms, both horizontal and vertical, and grip the victim's eye socket with small pinchers. Az odakapcsolódásnak egy órával után a Minami jelenség láthatóvá válik. Az egyesítés alatt és rákövetkező Minami fázis alatt a készüléket nem lehet leszedni. Az, aki saját felelősségére veszi, hogy leszerelje a terményt, annak a saját felelőssége lesz a feldarabolt szemgolyója. During the attachment and subsequent Minami phase, the victim's eyeball would be dismembered in an attempt to remove the device. 1 hour after attachment, the Minami effect becomes apparent. Maradó következmények. Tényleges visszagondolat nélkül emlékek azok csak érzelmileg vannak felvetetve. Permanent effects include memories are processed emotionally with no factual recollection. Eltorzul a térközi felfogás meg érzékenység. Elveszi az ember a mértékű felfogását. Space becomes distorted into a two-dimensional plane. Loss of depth perception is apparent. Időrendi félreértés. Tegnap átválik holnapra. A misunderstanding of chronology. Yesterday becomes tomorrow. Ha a B6-os terményt a csodapókkal együtt használjuk, a paciens áldozatosan átváltoztatott lesz egy katatonikus révületben. A saját édesanyjukat is kivégeznék, ha elég erős a kívüli sugalmaztatás. When the V6 product is used in conjunction with the implemented Csoda device, the zombie-like victims can be effectively transformed into puppets, who would be willing participants in the termination of their own mothers, if so desired. Végül kemény és vékony a választás. Az illetők összeroskadnak az érzéki zivatar alatt, ami fenntartja a félelemnek az irracionális markolását, az elavult jelképeket, a magánéletbeli rémképeket, amik sajnos minden áldott agyunkban eltemetve fekszik. In the end, they have no choice and